Kitiltja meg, hogy elmondjam, mi bántott hazafelé menet. A gyepre éppen lancsötétség szállott, mint bársony permeteg, s lábam alatt álmattan forogtak. Ütött gyermekként csendesen morogtak a sovány levelek. Fürkészve körben guggoltak a bokrok a város peremén. Az őszi szél köztük vigyázva botlott. A hűvös telemény a lámpák felé lesett gyanakvóan. Vadkácsevjat hápogva a tóban, amerre mentem én. Épp azt gondoltam, rám törhet ki, érti, e táj oly elhagyatott. És én hirtelen előbukkant egy férfi, de tovább baktatott. Utána néztem. Kifoszthatna engem, hisz védekezni nincsen semmi kedvem, míg nyomorult vagyok. Számon tarthatják, mit telefonoztam, s mikor, miért, kinek. Aktákba írják, miről álmodoztam, s azt is ki érti meg. Én nem tudhatom, mikor lesz elég előkotorni azt a kartotékot, mely jogom sérti meg. És az országban a törékeny falvak, anyám ott született, az elevenjog fájáról lehultak, mint itt a levelek, s ha rájuk hág a felnőtt balszerencse, mind megcsörren, hogy nyomorát jelentse, s elporlik, szétpereg. Ó, én nem ilyennek képzeltem a rendet, lelkem nem így honos. Nem hittem létet, hogy könnyebben tenkhet, aki alattomos. Sem népet, amely retteg, hogyha választ. Szemét lesütve fontosan, de választ, és vidul, ha toroz. Én nem ilyennek képzeltem a rendet. Pedig hát engemet sokszor nem is tudtam miért. Vertek, mint apró gyermeket, kiugrott volna egy jó szóra nyomban. Én tudtam. Messze anyám, rokonom van, ezek idegenek. Felnőttem már. Szaporodik fogamban az idegen anyag, mint lelkemben a halál. De jogom van, és lélek vagy anyag még nem vagyok. És nem olyan becses az írhám, hogy érefővel szótanul kibírnám, ha nem vagyok szabad. Az én vezérem belsőmből vezérel. Emberek, nem vadak, elmék vagyunk. Szívünk, míg vágyat érlel, nem kartoték adat. Jöjj el, szabadság! Teszülj nekem rendet! Jó szóval oktasd, játszani is enged, szép, komoly fiadat.